Sziasztok! Kicsit az intuícióról szerettem volna beszélgetni veletek, mert sokszor szó volt az önismeretről, és arról, mennyire jól ötvözhető a taróval, sőt, igazából a taró egy önismereti eszköz. Az a tapasztalat, sokszor azt szokták érezni, aki gyakran használja azt az eszközt, hogy egyre élesebbek lesznek a megérzései, és akár már kártya nélkül is erősen érez dolgokat. Hiszek az intuíció létezésében, persze az olyan megfoghatatlan, és nem racionális. Intuíció alatt megérzéseket szoktunk hívni, hogy nem feltétlen tudatos oldalunk által kapjuk itt ugye az információt, hanem érzések által. Ami majd átjön ugye a tudatosba, latinul ez a szó sugallatot jelent, azaz a megérzésekről szól, azaz a tudattalamból érkezik az intuíció, és mivel a taró egy ilyen módszer, azért ezt a kaput nyitja meg bennünk. Ha belegondolunk, ez így már annyira nem is misztikus. Persze magam szeretem azt mondani, hogy misztikus, mert ezzel kifejezem azt a csodálatot, amit ezekhez a dolgok iránt érzek, de nem biztos, hogy itt annyira megmagyarázhatatlan dologról van szó. Az igaz, sok mindent nem értünk, ugye, de biztos többen tapasztaltátok már a megérzések erejét, vagy legalább egyszer az életben, vagy valakin keresztül. Nem kell hinni a taróban, mert ez tapasztalat, tapasztalás. A taró gyakorlati. Az igaz, hogy a tudattalannal dolgozik, ami miatt amúgy nagyon irracionális az egész. Ez az érzés a belsőmből árad, igaz, később látjuk meg azt, hogy mennyire volt igaz a megérzés vagy a sugallat. A képek érzéseket keltenek bennünk, és szép lassan az érzéseket gondolati formákba öltjük, megmagyarázzuk őket, ötletekként, szavakként megformálódnak bennünk. Ez minket segít, hogy belső szemmel figyeljünk és halljunk. Sokféle kártya van, vannak különlegesek és kevésbé azok. Érdemes kiválasztani azt, ami magával ragad minket. Ez nem vallás, nem filozófia, bár a szimbólumok alkotnak valami rendszert, valamilyen beavatási mitológiája azért van, teli van alkimista szimbólumokkal, és észrevehetünk jelenteket is a mitológiákból. Bárki használhatja a kártyákat. Nagyon szeretem a Wild Unknown tarót, mostanában az a nagy kedvencem. Kicsit van egy ilyen sámános hangulata, de a készítője amúgy buddhista volt, de te is találhatsz magadnak. Az a lényeg, hogy megragadja a fantáziád. Van ennek benete az tény. Van, aki gyorsan, ösztönösen ráérez. Van, akinek kicsit több kell az inspirációhoz. Szerintem nem számít, melyik kategóriák vagyunk, de aki jó zenész akar lenni, lehet akármilyen tehetséges, nagyon sokat kell gyakorolnia. Az álmaimat is amúgy egyre jobban értem már, és sokkal több dolgot felismerek. Egyre élesebbé válnak az érzések. Az intuíció az ösztönnel is kapcsolatban áll, hasonló. Mikor inspirálva érezzük magunkat, akkor az jelzi az intuíciót, vagy mikor
tudjuk, mi az, aminek következnie kéne, kell, de az ösztöneink mégis mást mondanak velünk. Furcsa bizsergést érzünk, esetleg az álmaink egyre tisztábban kivehetők, érthetőbbek, esetleg belül egy ilyen furcsa érzésünk támad, és ezek az érzések nyugtalanítanak minket. A tapasztalataink egyébként azok, amik fejlesztik az intuíciónkat. És ebből is nyerjük ezt a finom tudáshalmot. Viszont az ego közbeléphet, és mikor megkérdőjelezel, akkor lehet ott az ego motoszkál már. Figyeljünk egyébként az egóra, mert szeret ítéleteket alkotni, és ez félrevezethető lehet. Ezért azt szoktuk mondani zaklatott állapotban, nem tudunk igazából tarózni, ezért ehhez le kell nyugodni, csillapodni is. Nyitottnak kell lennünk ehhez. A tarózás kicsit hasonlít a meditációra, és amúgy már a meditáció is fokozhatja az intuíciót, a kreatív képzelet alkotás is ezt erősíti, és a tarózás is ilyesmi. Ezzel a meditációval mélyre nézünk. Valahogy persze érzésekről fura beszélni. Az intuíciót inspirálhatjuk, ez egy emelkedett állapot. Az intuíciót a tudomány is megmagyarázza, úgyhogy akik esetleg nem hisznek a misztikus dolgokban, még annak is bizonyosságot adhat az ilyen irányú gondolatok, vélemények. Szeretném azt gondolni, hogy itt azért több van, mint csak rejtett információk előhúzásáról, de ennek a kérdését mindenkire ráhagyom, hogy döntse el maga, merre voksol. Most ennyi lettem volna, nagyon örültem, legyen szép napotok, sziasztok!